Judit 17 napot töltött el ebben a rendkívüli országban barátnőjével, Burján Ilonával, kinek fia Balázs sok mindent belesűrítette be a pár napba. Meg kell hagyni, Judit nagyon alaposan felkészült. Részletesen bemutatta az országot szinte minden szinten, de természetesen a mesés Nairobiból útnak indulva látott a közönség néhány nemzeti parkot a sok közül, amelyeket zebrák, zsiráfok, antilopok népesítettek be. Amire a turisták ebben az országban leginkább kíváncsiak, az az elefánt, a bivaj, a tigris, az orrszarvú és a leggyorsabb, a leopárd. Kenya a szafarik országa. Izgalmas, kalandos estét kaptunk Csókás Judittól. Köszönet érte. Öröm számomra, hogy ilyen sokan érdeklődnek erről ez iránt az úti beszámoló iránt. Szeretném köszönteni körünkben úti társnőmet, Burján Ilonát. Akinek köszönhetem azt, hogy eljutottunk Kenyába, ahol jelenleg él az ő fia, aki az én keresztfiam. Tehát ez a kis az egésznek, hogy tulajdonképpen, aki ezt két nap.